A nagy érdeklődésnek köszönhetően néhány hét alatt 130 ezer dinár gyűlt össze az Újvidéki Színház jótékonysági könyvvásárán. Ehhez adtak hozzá még 25 ezer dinárt, ami a Színes Szilánkok Diákszínpad február végén játszott N-impressziók előadásának bevételéből származott. Nama u Norbsu je bila izuzetno značajna jer su podržali obeležavanje Međunarodnog dana retkih bolesti i mnogo više od same donacije koja će pomoći radu Norbsa pomogli su nam u podizanju svesti da postoje osobe sa retkim bolestima, da postoje određeni problemi u sistemu zdravstvene zaštite koji se tiču dijagnostike i lečenja, ali mnogo više od toga u sistemu socijalne zaštite i usluga socijalne zaštite koje osobe sa retkim bolestima vrlo često imaju problem da ostvare. A Sztéria Játékok titkárságának felkérésére a jótékonysági könyvvásárt a színházi fesztivál ideje alatt a Szerb Nemzeti Színházba is átköltöztetik. A Sztéria Játékok idén augusztus végén kerül megrendezésre. Ezt az akciót, ami egy ilyen több mint a könyvek adás vétele, ez inkább az érzelmek és a jó szándékok cseréje, legalábbis az én értelmezésem szerint. Nos, tehát az érzelmek és a jó szándékok cseréje az a Sztéria Játékok során is, hát úgy mondjam, megvalósul. Az előadások próbáit júniustól folytatja az Újvidéki Színház, a közönség azonban egyelőre még nem térhet vissza az intézménybe. A jelenlegi tervek szerint a nyár folyamán csak szabadtéri rendezvényeken, illetve fesztiválokon mutatnak be előadásokat.